Na akkor, hölgyeim és uraim, Geribo és Tomás Granika! Hölgyeim és uraim, a rajtban Tomás Granika Németországból! Jobb oldal mette Geribo Angliából, egy tapsal biztosítva a két elsőzőr barátaim, nagyon komoly dulottság lesz! 7,55, 7,77-tel szembe, gyerekek! Kettő tized a különbség a két versenyző között. 2,10 másodperc, szinte semmi. Turbós Hayabusa jobb oldalon Angliából, turbós Hayabusa bal oldalon Németországból. Tomás Granika bal oldalon Németország, jobb oldalon Geribo Anglia.